helyed, jelez jobbra, álljuk meg, irányjelzőt visszavesszük, hátramenet, körbenézel mindenhol, sehol senki nem jön, összes ablakon kinézel, jöhetsz hátra, 5 autót, kiszámolunk onnan, jó? 1, 2, 3, közben hátra is nézünk, 4, gyere csak. Jó, megvan az 5 autó, először körbenézünk, hogy sehol senki nincs, teszed balra az irányjelzőt, balra, nem jobbra, balra, egyesbe vagy, átviszed a szembesávba az autót. Jó, kiegyenesíted a kormányt, hogyha egyenesbe vagy, jobbra jelzel, ezt el ne felejtsd, és amikor itt van a kereke veled egy vonalba, de hozd vissza egyenesbe, és most tekerd el. Teker. Ide nézel, nem jön senki, rolleros, biciklis, senki se. Szépen beviszed, szép lassan, 1-jel, 2-vel meg leparkolsz. És jó. Oké. Üres, kézifék. Ennyi.